Most már ez a 6-0-8-0-ra alakul, 11 másodperc van még meg lennék lepődve, azt hiszem mindannyian, hogyha egy pontgazdag meccs lenne, de meglátjuk. ...23-as világbajnok is volt. Révai Tamás, hogy említettem, az aktuális magyar bajnok, Európa-bajnokságon és világbajnokságon is volt bronzérmes. 2022 volt ebből a szempontból a legjobb éve, amikor ezeket az érveket benyújtott, és ő is volt a 23-ban világbajnokozik a bajnokon.